powerboardot állítsuk a legerősebb erősségi fokozatra. Mielőtt elkezdjük a powerboardon az edzést, fordítsunk egy kis időt a bemelegítésre. Abban az esetben, ha már végzett előtte gyakorlatokat, a bemelegítést elhagyhatjuk, mivel az izmok már megfelelő hőmérsékleten vannak ahhoz, hogy végigcsinálják a következő gyakorlatsort. A pulzusszám folyamatos emelésével kezdjük fokozatosan terhelni szervezetünket. Az állóképességfejlesztő gyakorlatokat magas pulzusszámon végezzük. Az állóképesség a keringés, a légzőszervek, az anyagcsere és az idegrendszer működésétől függ. A kitartó képesség lényeges feltétele a szervek és szervrendszerek koordinált működése. A szervezet funkcionális lehetőségeit az állóképességet kívánó gyakorlatokban egyrészt a megfelelő mozgáskészség, másrészt az aerob és anaerob kapacitás szabja meg. Az aerob, vagyis a magas szintű oxigén melletti teljesítőképesség gyakorlatokkal teremtett feltételek adják meg az alapot az anaerob, tehát az oxigén nélküli teljesítőképesség működés fejlesztéséhez. A powerboarddal történő edzés fokozza az edzés intenzitását azzal, hogy a talaj nem stabil a lábunk alatt, a mély izmok is folyamatosan erősödnek. A hagyományos állóképességi gyakorlatok mellett a legtöbb természetes mozgás hozzájárul az állóképesség fejlesztéséhez, ha azt rendszeresen végezzük, és az a szervezetre mindig valamilyen terhelést jelent. Az izomcsoportok nagy részét igénybe vevő, folyamatosan ismétlődő, szabad gyakorlati alapformájú mozdulatokkal is elérhető az állóképesség fejlesztése akkor, ha a végrehajtás tempójának váltogatásával túlsúlyba kerülnek a szervezetben az aerob folyamatok. Az állóképességi gyakorlatok közben el kell jutni addig, amíg a mozgás intenzitása érdekében az egyén tudatos erőfeszítésre kényszerül, ezzel a szervezet alkalmazkodik. Az állóképességi teljesítményekben nagyon jelentős szerepet játszik a mozgáskoordináció, ezért mindig jó technikával kell végrehajtani a mozdulatokat, mert ez teszi lehetővé a gazdaságos energiamozgósítást és felhasználást. A helyes légzés kialakítása fontos egészségfejlesztő feladat, ami elsősorban az állóképességi terhelésekkel érhető el. Nincs ideje ahhoz, hogy órákat a futópadon töltsön. A powerboard segítségével ugyanazt az eredményt érheti el, mint a hetente 3-6 órát töltene el egy edzőteremben. Vannak, akik egészségügyi okokból nem választhatják a hagyományos edzésformákat, mint a gerincbetegek, ízületi problémákkal küzdők, cukorbetegek, viszeresek, koleszterinbetegek és inkontinenciás problémákkal küzdők. Nekik kifejezetten ajánlott a powerboard. Ezt az edzést azok is végezhetik, akiket a hagyományos kardió és súlyzós gépektől az orvosuk eltiltott. A csontritkulás megállítható, a vércukor és koleszterin szint csökkenthető a powerboard rendszeres használatával. Nem szeret tömegben edzeni? Vigye haza ezt a mobil fitnesspadot, és otthonában szabadon minden kötöttség nélkül használhatja. Napi 10 perc, és már is tett az egészségéért. Akik gyorsabb alakformálásra, építésre vágynak, 80%-kal rövidebb idő alatt, 30%-kal látványosabb eredményt érhetnek el, mint egy hétköznapi edzőteremben. Akik életmódot váltanának, de nem akarnak kompromisszumokat kötni, nincs szükség drága edzőruhákra, rengeteg szabadidőre, elég egy zokni, kényelmes ruha és 10 perc. Akik unják a hagyományos edzésformákat. Gyors alakformálás, hatékonyabb a zsírégetés, mint az edzőtermekben, és nincs szükség sebészébeavatkozásra. Kötőszövetek erősítése, a kis seprőerek elhalványulnak, és újabbak nem keletkeznek, mert a vibráció az ereket, érfalakat erősíti, a viszerek is elhalványulnak. Kifejezetten ajánlott szülés utáni alakformáláshoz, növeli az anyuka teherbíró képességét, csökkenti a derékfájdalmakat, erősíti a kisbabával igénybe vett hátizomzatot, a hasizmai gyorsabban regenerálódnak.
A vibráció növeli a kollagén szintet, a rezgéstől gyorsabb a sejtregeneráció, az izomrándulások, zúzódások, egyéb sérülések hamarabb gyógyulnak. A rendszeres vibrációs edzés immunerősítő hatású, ritkábbak a betegségek, rövidebb a lábadozás. A vibrációs tréning felgyorsítja az anyagcserét, gyorsabb a fogyás. A vibráció segít a székrekedéssel küzdködőknek. A rezgés méregtelenít, csökkenti a koleszterin szintet. A vibrációs tréning a tisztító kurákat kiegészíti, a rezgés a bélbolyhok között megbújó rákkeltő és méreganyagokat is kimozgatja a szervezetből. A rezgés hajlékonnyá tesz, a vibráció az izületek mozgékonyságát is fokozza. A vibrációs tréning a mozgás koordinációban és az egyensúlyérzet kialakításában is segít. Az állóképesség fejlesztése során mozgásszerveink megerősödnek, lábunk megszokja a mozgást. Szervezetünk megtanulja, hogy ne csak szénhidrátot, hanem zsírt is használjon üzemanyagként. Az állóképesség fejlesztésével a szív edzés toleranciája és állóképessége is fokozódik. Bár egy folyamatosan dolgozó izomról van szó, mégis van mód az erősítésére. Az állóképességi edzések segítenek az érfalak rugalmasságának fokozásában, ami határozottan előnyös az olyan erős vérnyomás különbségeket okozó sportágakban, mint amilyen a testépítés. A nehéz gyakorlatok során bizony a vérnyomás is magas lesz arra a néhány megerőltető pillanatra. Ezt egy rugalmatlan ér sokkal kevesebb ideig tolerálja. Ez pedig kiküszöbölhető az aerob edzéssel. Az állóképes szervezet és szív minden ütéssel jóval több vért képes pumpálni, így pihenőidőben kevésbé megerőltető a munkája, tehát gazdaságosabb és ezáltal tartósabb. Sosem késő elkezdeni, hallottuk már párszor, de mégis jobb minél előbb. Szívroham áldozatainak vizsgálatából kiderült, hogy azok, akik gondot fordítottak a keringési rendszerükre, jóval nagyobb arányban maradtak életben. Az edzett szív ugyanis olyan idegrendszeri és biokémiai folyamatokon megy át, amely nagyobb arányban teszi ellenállóvá hasonló esetekkel szemben. Feszesebb izmok, simább bőr, több energia. Sportolóknak, fitnesskedvelőknek, túlsúlyosoknak, cellulitisszel küzdőknek. Kaszada formatervezés, praktikus méret, fitnesstermi hatékonyság. A piacon egyedülálló vibrációs tréner. A személyi tréner elfér az ágynemű tartóban is. Az állóképesség fejlesztő gyakorlat végén szintén fontos a nyújtás. A távirányító segítségével a nehézségi fokozatot az egyes szintre állítjuk, mely hatására az apró rezgések ellazítják teljes testünket, és minden izomcsoportot megnyújtunk a sérülések elkerülése végett. A Kaszada Powerboard elvihető kamatmentes áruhitellel, ingyenes házhozszállítással, továbbá a Kaszada egészségpénztár elfogadóhely is. A Powerboard helytakarékos, minden edzés után egyszerűen elrejthető az ágy alatt vagy a szekrényben. A Powerboard 18 kg-os 77x46,5x12 cm-es fitnessgép, mellyel egy 10 perces edzés 3/4 órás konditermi edzésnek felel meg. A pulzusszám visszaállításával az edzést befejeztük, egészségünkre!